Sziasztok! A mai az egy muti, mit eszel a 7500 kalória alatt videó lesz. Ez a hét, amit most fogtok látni, ez már lassan egy hónapja volt, úgyhogy igen, csak le vagyok maradva a videó vágásával. Jelenleg már a diétám 60. napján tartunk, és már 8 kilót fogytam, úgyhogy jár a verberegetés nekem. Nagyon jól érzem így magam. Továbbra is azt mondom, hogy nagyon finomokat eszek, és most, hogy már nincs ez a dögmeleg, egyébként többet is eszek, szóval amit akkor láttatok, és mondtam is nektek, hogy viszonylag keveset eszek, az már abszolút nincs így. Most újabban inkább arra kell odafigyelnem, hogy ne csúszok ki a kalóriadeficitből. Lényegtelen picikét, elengedtem magam, de látjátok, még így is fogyok, mert odafigyelek rá, elkezdtem sportolni is már 2 hete, úgyhogy most már azt is beillesztettem, úgyhogy jól érzem így magam. De nem is húzom tovább az időt, nézzétek, hogy mit ettem egy hónappal ezelőtt a héten, és utána pedig igyekszem szépen megvágni a további videókat is. Egyébként most egy pár hét ki is maradt, mert nem sokat voltunk az utóbbi időben itthon, és rengeteget nem is otthon ettem. Egyébként ezért van az, amit mondtam is, hogy szerintem kicsúsztam néhány napon a kalóriadeficitből, mert nem tudtam számon tartani az éttermekbe, vagy amikor éppen úton voltunk, hogy ezek hány kalóriák, igyekeztem nagyjából belőni. Tehát így állunk, most nézzük. Hétfő van, reggelire tavaszi tekercs lesz csípős szósszal. Ez nem házi, hanem volt ilyen fagyasztott, még a Lidl-be vettem, és amúgy elég jól néz ki, úgyhogy kíváncsi leszek, hogy milyen az íze. Ebédre karfiakrémeves csináltam, teljes körlésű, ilyen light, mozzarellás, sajtos pirítóssal. Nagyon éhes vagyok már, nagyon kevés tápanyag volt a reggelimbe, és ahhoz képest nagyon sok kalória volt, úgyhogy egyáltalán nem volt jó döntés, és most már tényleg nagyon-nagyon éhes vagyok. Közben nekiálltam a vacsorának is, ami pedig egy ilyen cukini és spagetti lesz lényegében. Ahogy mondtam is, spagetti lesz a vacsora, hát egy picit másként, a többieknek sima spagetti van, nekem meg cukini az alapja, van rajta egy ilyen nagyon paradicsomos, nagyon bazsalikomos, húsos ragú, és light mozzarella, igazából ennyi az egész. Kedd reggel van, fetás dinnyesali a reggelim, és már nagyon sokszor láttam TikTokon, minden nyáron tele van a TikTokom különböző ilyen édes és sós variációkkal, vagy fetával eszik a dinnyét, vagy mozzarellával és barzsamecettel, és mindegyik tök jól néz ki, és úgy látom, hogy ízlik is az embereknek, úgyhogy most én is kipróbálom. A saláta az dinnyéből, uborkából, lilahagymából és fetából áll, nyomok majd rá citromlevet, illetve van itt puffasztott rizs, tonhallal és olivabogyóval. Ebédre tegnapi karfiakrémleves van, csak most pirítós helyett szimplán csak sajtot tettem bele. Vacsorára fetás dinnyesalátát csináltam, isteni finom, nekem nagyon-nagyon ízlik. Kellett kb. Egy év, mire rávegyem magam, mert már elég rég láttam tényleg, és csak most próbáltam ki, és nagyon-nagyon jó. Most még annyit csinálok, hogy teszek rá egy kis citromlevet, meg most kipróbálom a barzsamecetet is rajta. Így ahogy ettem, szerintem bőven elbírná, úgyhogy szerintem finom lesz úgy is. Csináltam hozzá csirkecombfilét, ami citromlé, chili és só. Ennyi az egész, és nagyon finom, úgyhogy ez lesz a vacsorám. Szerda reggel van, maradékmentő tojásmuffinok készültek reggelire. A maradék csirkéből kockáztam a muffinokba, illetve gombát tettem bele, és úgy ment rá a sajt, úgyhogy ez lesz a reggelink. Vacsorára szeretnék majd rendesen főzni, szóval ebédre csak összedobtam egy gyors csicseri borsós halátát tonhallal. Van még benne lilahagyma, paradicsom, citromlé, sóbors és egy kis friss petrezselyem. Vacsorára mexikói bulgúros hús lesz. Ennek az alapja az úgy nagyjából a csilisbab és a pörkölt között van. Darált hús használtam hozzá, ezt hagymát lepirítottam. A paprikát és a paradicsomot csak később adtam hozzá, mert szerettem volna, hogyha rendes darabokban benne van, és nem pedig az alapnak a része. Aztán van még benne kukorica és bab. Fűszereztem sóval, borssal, piros paprikával és római fűszerköménnyel. Ezen kívül igazából ennyi. Összeöntöttem bulgurral, és kész. Nem voltam biztos abban, hogy mennyire lesz laktató, ezért kimertem az egészet, amit csináltam bulgurral, mert a többieknek ugye rizsre van, és úgy voltam vele, hogy megesznek, amennyit megtudok, amennyi jól esik, és a másik felét meg elrakom holnap ebédre, és hát ez is lett, megettem a felét, a másik fele pedig a holnapi ebédem lesz. Péntek reggel van, tegnap este még sütit sütöttem, kitaláltam tegnap egy süteményt, szerettem volna valami túrósat sütni, és végül is egy ilyen hát morzsasütiséget képzeltem el, aztán végül is így néz ki. Ennek az alapja a zappehely, kakaópor, eritrit és vaj,
ebből csináltam egy ilyen morzsás réteget, és ebbe került egy túrótöltelék, ami meg túró, tojás és eritrit. Amúgy szerintem eddig ez a legszebb diétás süti, amit sütöttem, kíváncsi vagyok, hogy milyen az íze. Amúgy ez tényleg elég jól néz ki, szóval eddig ez a legszebb süti. Igen? Megkóstolod a sütit? Mindent. Mindjárt? Na, nincsenek adjuk az első falatot. Ez kinek a pohaja? Várj egy kicsit, én mindjárt kiveszem a mosogatógépből. Kire légy célod, kóstold ezt meg. Kincső, á? Betem. Yes, vagy most mondd, hogy á. Á. Hoppá, majd felvesszük. Döntinek is jutott. Megkóstolom én is. Neked hogy ízlik? Hoppá. Az ebédem a tegnapi vacsorámból meghagyott maradékom, és így, hogy ki van tarítva a tányéron, nem is értem, hogy miért mertem ki dupla adagot tegnap, de mindegy, most még egy kis savanyú borkával kiegészítettem. Mutatok egy villámgyors vacsora ötletet, már ha szeretitek a tengergyümölcseit, én imádom, szóval nálam ez egy nagyon-nagyon jó kis vacsi ötlet. Fokhagymát és paradicsomot fogok összepirítani, rádobom a tengergyümölcseit, a csicseri borsót, kis citromlé, só és bors, és kész is van a számomra tökéletes vacsora. Ezen a ponton most nyakon küldeném egy kis fehér borra, de ezt most nem fogom megtenni, úgyhogy szimplán csak pirítom. Nem sokára megy bele a csicseri borsó és a tengergyümölcsei, és a végén szerintem még egy kis csilivel is meg fogom szórni, na meg ugye a citromlé. Kész is van, így néz ki kitálalva, most még annyi maradt, hogy a citromlevet rányomjam, és lehet is enni. Péntek reggel van, a reggelim az puffasztott rizs, rajta avokádóval, ami sózva, borsózva van, és van rajta a citromlé, illetve paradicsomot tettem még rá. Ebédre rizsrabba töltöttem uborkát, kápia paprikát, illetve egy kis répát, tonhalat, és ezt fogom mártogatni egy olyan szószba, amiben van mustárméz és szójaszósz. Nagyon jó ez a szósz a nyers zöldségekkel és a hallal, úgyhogy ez itt tök jól passzol. Most semmire se volt időm, úgyhogy vacsorára csak puffasztott rizs van körözöttel, amit most csináltam. Van rajta sonka és paradicsom. Lényegében csak ennyi a vacsorám. És eljutok a végére. Nem rendes tortilla. Vagyunk rajta. Köszi, hogy ezen a héten is velem tartottatok, és jövő héten megint találkozunk. Addig is nagyon csodás szép napotok. Sziasztok!